Április 12-én az RMDSZ úgy szedné össze kassal a szavazatainkat, mint lyuk alól a tojást, és lehetőleg táp nélkül. Tavaly 35 milliárd forint jött Magyarországról Erdélybe. Ez fejenként 260 000 forintnyi érték. De nem mindenkinek jutott ennyi. Az erdélyi magyarság fele falun él, viszont a falun bejegyzett szervezetekhez nem a pénz fele jutott, hanem annak 4%-a. Ebből a mélyen alultámogatott térségből akarja az RMDSZ begyűjteni a szavazatok felét április 12-én. A gazdaságilag lemaradt, ipari katasztrófa sújtotta, 25-szörösen alultámogatott székelyfalvakból. De az RMDSZ tudja, hogy ez menni fog. A nemzettudatot nem kell megvenni. De mi is tudunk valamit, hogy nem az RMDSZ tart el bennünket, hanem mi az RMDSZ-t. És hogy 1000 évig megéltünk nélküle is. De amíg együtt vagyunk, addig a képmutatás és köpönyegforgatás helyett következetes kiállást és méltányosságot akarunk. Ha te is így gondolod, oszd meg a videót.